Hallod, bazd meg, és ez a nő tök gáz volt, hallod. Hát, el tudom képzelni. Olyan nagy melle volt, hogy elterített. Ne is mondd, bazd meg, kurva százar volt. Ott löttyett rajtam. Hát, na jó van. Még egyszer megbaszom. Akkora melle volt, hogy eltöröttje. Úristen, bazd meg, akkora volt, mint a fejem. Ne is mondd, fiam, az anyád is ilyen plöttyet. Hát tényleg, igazad van, tényleg plöttyet. Aha. Jaj, ne is kérlek, tegnap mentem a barátok, ez kurva jó volt. Nem nézek ki a fafasságot. Hagyjál már azért primitív népségnek való, bazd meg. Ne is fordulj kurva, mert szétre mindenkinek a pinája. Tényleg, azért kultúrátlan, bazd meg, olyan undorítóban, mint te. Itt az idolak. Köszönöm szépen, te fartúrok, és kakakival ki mondja, megy a picsába innen. Jó van, ma csak meg akarok baszni. Mindjárt belebaszod a fejedet a pultba, bazd meg, azt mehetsz a kórházba, te rohadt kurva, púzi. Jó van, ma csak hoztam a piát, basszátok meg. Mi a fasz akart ez? Acsém, ezt a púzit, nézd már rá. Na bazd meg, tegnap kurva jót basztam, de fáj a fáfarkam. Hallott, fater, perkál már kis lóvét létszi már. Menj a faszba, fiam, bazd meg, mennyit dolgozzi a faszodat már, bazd meg.